Most a Frisbee-ben. Egy lány, akinek orvosai azt jósolták, hogy nem éli meg a 18. születésnapját. Jön Hozleiter Fanni. Amit mindenki feltenne, de mi meg is kérdezzük. A hét kérdése. A következő vendégünknek másfél éves korában kiderült, hogy izomsorvadása van. Szüleit az orvosok nem sok jóval kecsegtették. Azt mondták, hogy Fanni maximum 18 éves koráig fog élni. Fanni ma 24 éves, életvidám, de kerekesszékes. Szeretettel köszöntelek, köszönöm szépen, hogy elfogadtad a meghívásunkat. És én figyeltelek a sminkbe is, amíg készültünk, te folyamatosan nevetsz, folyamatosan mosolyogsz. Ez lassan már a védjegyeddé válik. Az nem igaz, hogy mindig mosolygok, de az esetek többségében igen. Szóval vannak azért olyan napok, amit nagyon nehéz. Ezt nem állítom, hogy minden nap képes vagyok belemosolyogni a világba, mert azért valljuk be, hogy az, hogy mondjuk egyedül nem tudok megfordulni az ágyban, vagy hogy kvázi naponta 250-szer legalább segítséget kérek, vagy igazából egy pohár vízhez, amikor bejöttél, akkor mondtad, hogy ha szomjas vagyok, akkor szóljak. És tényleg, hogyha szomjas lennék, akkor most ide hívnálak, és a kezembe adatnám a bögrét, és tele van, és lehet, hogy el se bírnám amúgy, de azért az esetek többségében tényleg a mosoly az, ami engem mindentől megment. Egészen példaértékű, ahogy élsz, és ezért hívtalak meg, mert sokat olvastam rólad a neten, vezetsz egy blogot, és nagyon megérintett, amiket írtál. Másfél éves korodban izomsorvadást állapítottak meg nálad, és azt mondták az orvosok, hogy 18 éves korodig fogsz maximum élni. Hogy nőttél fel? Mikor kerültél kerekesszékbe? 5-6 éves koromig én tudtam járni, futni sosem tudtam, azt az érzést ez nem tudom milyen, de járni azt pontosan tudom, hogy milyen. Akkor, mikor kerekesszékbe kerültem, akkor nem volt ez egy ilyen hatalmas sok, hogy egyik napról a másikra, ez fokozatosan az én izmaim, ahogy gyengülnek, úgy egyre kevésbé tudtam lábra állni, egyre kevésbé tudtam megtenni a dolgokat, amit minden ember, és mondjuk már például egy fél literes üveg kupakját sem tudom egyedül lecsavarni. De amikor én kerekesszékbe kerültem, az akkor buli volt. Gyerekként ezt nem tudtam, hogy ez mivel jár, hogy mi az. Tologatnak, jó játék. Ez nem volt ilyen hatalmas sok nekem. Én amikor 15 éves voltam, akkor találtam egy esettanulmányt magamról, amiben olvastam azt, hogy Fanni túl van élete felén, és hogy a légzőizmainak a gyengülés az életébe kerül, és így akkor kezdett el bennem ez, hogy az izomsorodást azt mindig is tudtam, hogy van nekem, de az körülbelül olyan volt, mint hogy szeplős vagyok. Semmi. A szüleid hogy neveltek? Hát nem próbáltak érzékeltetni azt, hogy nem biztos, hogy megéled a felnőtt kort? Nem, egyáltalán nem, és szerintem ez volt a normális. Én egy pillanatig sem haragudtam, akkor se anyura és se apura, hogy nekem ezt miért nem mondtátok el, hogy mert miért? Az jobb lett volna? Én szerintem pont abban a pillanatban, amikor 15 voltam, amikor ezt megtudtam, akkor kellett ezt megtudnom, mert akkor már pont fel tudtam dolgozni, hogy mi lesz, hogy lesz, eldönthettem, hogy ehhez hogy állok. Úgy állok hozzá, hogy most kiborulok, és vége mindennek, és feladok mindent, vagy úgy állok hozzá, hogy itt a lehetőség, és használjam ki, és mostantól kezdjek el élni, és ne csak üljek a fenekemen, hanem éljek. És 15 éves korodtól gyakorlatilag úgy élsz, hogy minden nap ajándék? Pontosan. Vannak olyan napok, amikor nem annyira szeretem kicsomagolni ezt az ajándékot, mert nehéz, meg súlya van, de akkor is rájövök, hogy holnap megint egy szép ajándék lesz. Vagy mondjuk 5 másodperc múlva, mert történik valami. Képes vagyok olyanokat csinálni, hogy egyik pillanatban még zokogok, mert éppen valami nehéz, vagy hogy oldom meg. A másikban meg elkezdek azon röhögni, hogy te hülye, ne sírjál már, mert akkor meg fogsz fulladni, mert nem jó a tüdőd, de nem baj, és akkor valami történik, teljesen mindegy, kisüt a nap, vagy elkezd zuhogni az eső, akkor rám jön, tök jó, akkor megyek és csinálom tovább. Vagy felhívnak a barátaim, és mondanak valami akkora őrültséget, hogy csináljunk, hogy menjünk, és akkor... Fanni, hány százalékban működik a tüdőd? 53. A legutóbbi mérés szerint, most nem mertem még elmenni. Azt tudod, hogy hány százaléktól van szüksége egy embernek lélegeztetőre? Ezekkel én nem foglalkozom. És én bele sem merek jársz? gondolni. Nem járok orvoshoz. Az állapotod folyamatosan romlik, vagy stagnál? Nem. Hullámzik.
ez a lelkemtől is függ, hogy mennyire vagyok jól, mennyi energiám van arra, hogy magammal foglalkozzak. Ha avval foglalkozom, hogy fizetem be a csekket, mit csinálok, a hitelem, hogy oldom meg ezt, meg azt, akkor nincs erőm nekem tornázni. Viszont minden rendben van, amikor úgy érzem, hogy a világ az enyém, és mindenre képes vagyok, és egy hegyet is arrébb mozgatok, akkor képes vagyok tornázni. És azt mondom, hogy ez, ami engem életben tart. Hogy amikor tornázok. Szóval, ha én nem tornázok, akkor az van, hogy egyik nap még ez ment, másik nap meg már nem. Volt már, hogy ennél rosszabb állapotban voltál most? Volt. Mikor? Akár mondjuk a tüdőgyulladásnál, amikor azt hittem, hogy talán ez volt az utolsó levegőt. Nem, ez volt az utolsó. Nem, még vegyél még egyet, és akkor egy papír zsebkendőt nem tudtam megemelni, kvázi a kezemet nem tudtam megmozgatni, de mindig az jutott eszembe, hogy elmúlik, lesz sokkal jobb, elmúlik, túl leszel rajta. És túl lettél rajta. És túl lettem rajta. Igen. Volt egy beavatkozásod Kínában. Igen. Őssejterápián voltál, azért kimondhatjuk. Igen, azt mindig elmondom, hogy ezt nagyon sokan egy csodaszerként képzelik el, hogy kimész, megvan a beavatkozás, hazajössz és futni fogsz. Ez azért nem így működik, ez nem mint egy gyógyszer, hogy lenyelem és fél óra múlva nem fáj a fejem. Milyen állapotban voltál akkor, amikor kimentél az őssejterápiára Kínába, és amikor visszajöttél, mennyiben voltál jobban? Mikor kimentem, akkor is székben voltam, és mikor hazajöttem, akkor is székben voltam, de rengeteg olyan változás volt, amit külső szemmel ember nem lát, de aki velem van, az látta, hogy képes voltam megemelni a kezemet a fejem fölé. Most nem tudtam tartani. Most nem. Most könyökből tudom emelni, most nem tudnám ott megtartani. Tehát nem tudod így felemelni? Nem. Ha például ott van egy lift gomb, ennél feljebb, akkor az ott is marad, azt én nem tudom megnyomni. De amikor így egyik napról a másikra ott úgy jöttek a dolgok, hogy tegnap még nem ment, ma meg már ment, és ugye most meg visszafelé van, az teljesen mindegy nekem, hogy mitől volt. Mondhatja bárki, akkor is megérte. Szóval lehetett bármi. Nekem az annyira jó állapotba kerültél. Akkor meg tudtam fordulni ágyban egyedül. A hátamról, a hasamra. Sőt, fel tudtál állni, hogyha jól tudom, ugye? Ezt hozzá kell tenni, hogy egy járógép segítségével, olyan, mint a Forrest Gumpnak van, biztos láttad azt a filmet, abban én tudtam járni. Nem tudtam járni, állni tudtam, ami nekem egy hatalmas élmény volt, mert annyi erőm volt, hogy csípőben is, derékben is meg tudtam magam tartani. Nyilván a lábamat, hogy ne csukoljon össze, az a gép tartotta. De az, hogy láttam mondjuk a tévén tetején 15 év után a port, az nekem hatalmas élmény volt. Szóval, de azóta is ott van az a por. És szeretném megint látni, mert most már megint egy ideje nem láttam. Ki finanszíroztad? Nagyon nagy költsége van egy ilyen beavatkozásnak. Ki finanszírozta ezt? Kezdetben én, mikor eldöntöttem, hogy ezt szeretném, ugye ez 5 millió forint, akkor... 5 millió forint? Igen, én diákmunkában dolgoztam már 16 éves koromtól kezdve. Én azóta folyamatosan... összespóroltál 5 millió diákmunkából, akkor megemelem a kalapom. Nem. Épp ezt akartam mondani, hogy nem, ebből nem tudtam volna finanszírozni, ezzel eldöntöttem, hogy segítséget kell kérnem. És kezdetben a barátai is így ment utána, és aztán eljöttem, hogy így nem fogok eljutni egy hamar az 5 millió forintig, és nagyobb segítséget kell kérnem, és mindenhol bekopogtattam, ahova csak lehetett. És senki nem nyitott rám. Nem volt hajlandó ebben foglalkozni ezzel a témával. Én nem magamutogatást akartam, csak el akartam mondani, hogy én nem egy egyszerű mosolygós kislány vagyok, aki itt ül a székben, nekem az esély miért fontos, hogy kimenjek. Nekem az miért kell, és de nem volt nyitott senki. Aztán 2,5 év után mégis csak kaptam egy levelet, ami úgy indult, hogy ez egy olyan mese, ahol a főhős végül elnyeri a méltó jutalmát, és az álmai valóra válnak. És ezt Kovács Barbara írta nekem, aki egy újságíró lány, és ő segített bejuttatni a TV ügyvédje műsorba, ahol élőadásban megkaptam a pénzt. Azt elmondod, hogy ki segített, vagy publikus, hogy ki segített? Elmondom, Demján Sándor volt az egyik, aki a 2,5 milliót adta. A másik, azt most bajban vagyok, mert ő Erős János. Nem a nevével vagyok bajban, hanem hogy ő akkor nekem úgy segített, hogy nem szerette volna, hogyha a nevét nyilvánosság elé hozom, mert nem ez volt a szándéka, hogy most nagy embert csináljunk belőle. Aztán, mikor találkoztam vele személyesen, akkor azt mondta, hogy te gondolod.
Hát ő már így is nagy ember, szerintem el lehet mondani, hogy Demján Sándor és Erős János segítettek neked. Nagyon nehéz erre rátérni, nem tudom, hogy mennyire osztatom szóba. 12 éves korodban elveszítetted édesanyádat. Igen. Azt, akit nagyon szerettél. És azóta édesapáddal élsz. Igen. Ő az egy másik kincsem. Aki tényleg akkor is tudja, hogy mire van szükségem, amikor még nem tudok beszélni, mert van olyan, hogy nem tudok szavakat formálni. Amikor annyira gyenge vagyok, hogy nem tudok beszélni, az az ijesztő inkább, amikor így a beszéd a mindenem, és az nem megy. De ilyenkor itt van, és pontosan tudja, hogy mire van szükségem, és ő éjszaka is fel kell, ha hazaérkezek mondjuk hajnali 4-kor a buliból, és azt tudom, hogy milyen hol buliból? Milyen buliból? Hát nem nézett ki belőlem, hogy bulizni jár. Hát én azt hittem, hogy rosszul látok, amikor meglettem a blogodon, hogy kim voltál a szigeten, és ott buliztál. Miért nem voltál? Én voltam már a szigeten, nem együtt voltunk, én voltam a szigeten. De kimentél a szigetre bulizni? Persze, ez miért olyan nagy dolog. De amikor bulizol, akkor iszol is? Mit csinálsz? Igen. Én egyszerre iszom és vezetek. Neked szabad? Igen, mert amúgy mit csinálnak? Megállítanak, megszondáztatnak, és közük ezt szálljon ki, azt tolja haza, vagy... Egészen hihetetlen vagy. Miből élsz? Én dolgozom most is. Most egy családvédelmi központban dolgozom a 18. kerületben 4 órában, mert annyit mertem bevállalni fizikálisan. Aztán pedig a segélyből, és igyekszem minden lehetőséget megfogni arra, hogy tudjam saját helyzetemet javítani, és ez nem a ruhákon, meg a fodrászaton múlik, meg a körmökön, hanem mondjuk egy olyan dolgokon ne gondolkozzak azon, hogy most ezt a kezelést vajon kipróbáljam-e, hogy esetleg segít egy picit is, vagy ne, hogy ezen ne hezitáljak, én ide szeretnék eljutni egyszer, hogy azt mondjam, hogy akkor ezt most én kipróbálom, és ne azon gondolkozzak, hogy most befizetem inkább a telefonszámlámat, ami nekem egy fontos dolog, mert a telefon az, ami mindig segít nekem, ha bármi bajom van, vagy kvázi elmegyek, és kipróbálom azt a kezelést. Ha lehetőséged lenne rá, és visszajutnál Kínába egy újabb őssejterápiára, igen, akkor az segítene? Én azt gondolom, hogy igen. Mindenképpen, mivel, hogy én akkor, hogy az előbb elmondtam, hogy én onnan úgy jöttem el, hogy nekem az nagyon-nagyon jó volt. Lehet, hogy lelkileg volt jó, mert egy esély volt arra, hogy még több, és még több, és még több napot, és lehet, hogy a lelkem miatt lettem még jobban. Akkor lehet, hogy drága lélekgyógyítás lesz, de én azt mondom, hogy mindenképp vágyom vissza amúgy. Azért ez a terápia többről szól, mint lélekterápiáról. Tehát fel tudtál állni járógép segítségével, fel tudtad emelni a kezedet, a tüdőd jobb állapotban volt, tehát gyakorlatilag ez akkor neked a túléléshez kellett. Minden a túléléshez kell. Minden egyes dolog a túléléshez kell. De hogyha most van olyan nézőnk, aki úgy érzi, hogy mint annak idején Demján Sándor és Erős János segített, és megfinanszírozza, vagy többen megfinanszírozzák, és kijutsz Kínába, és egy újabb őssejtkezelésben részesülsz, akkor egy álmod megvalósul, ugye? Az, hogy ez holnap. Igen. Ezt most így tudom neked mondani. Nem azt... Csak akkor lesz holnap, hogyha lesz őssejtterápia? Nem. Ezt én de nem akkor biztosabb a holnap. Ez egy plusz dolog ahhoz, hogy még több holnap legyen. Szóval, hogy én most nem azt mondom, hogy itt állok, és azt mondom, hogy ha nem megyek ki, akkor lehet, hogy nem lesz holnap. Nem ezt mondom. Ez egy lehetőség, megint egy esély arra, hogy megint több legyen. Orvosi kontrollra jársz? Tehát jársz orvosokhoz? Nagyon nagy unszolásra. Barbie, aki mindig próbál engem elunszolni az orvosokhoz, de én nem szeretem azt. Mármint személyleg szeretem az orvosokat, csak én nem szeretem, mikor azt hallom, hogy romlott, nem jó, már csak ennyi, mert én nem így gondolom. De ezt mondják, hogy már csak ennyi? Nem úgy, sem mondjuk a tüdőkapacitásom. Most nem a korról, vagy nem a időről beszélek, hogy mondjuk már csak de mondjuk 2 évvel ezelőtt mennyi volt a tüdőkapacitásod? Volt már 63 is, volt 37 is, szóval ez nagyon hullámzik. De lehet jobb kezelés, mint tüdőtlen 3-nál? Hát ezt mondom, hogy bármi lehet. Én azt mondom, hogy nincsen lehetetlen. Csak lehetőség kell hozzá. És most nem feltétlenül csak az anyagiakra gondolok, hanem idő és lelki erő.
hogy jól legyen minden, és akkor én tudok ezzel foglalkozni. Tudok magam. A betegségettől mennyire vagy most korlátozott? Mi az, amit magad tudsz megcsinálni, és mi az, amit nem? Hát táncolni még két lábon nem tudok, de szeretnék. Igazából kevés olyan dolog van, amit úgy egyedül meg tudok csinálni. Beszélni tudok. Elmenni dolgozni tudok, miután beültetett mondjuk édesapám a kocsiba, segített felöltözni, segített elmenni a mosdóba, segített kimenni az ajtón, mert ugye kilincset nem tudom kinyitni, mert volt úgy, hogy beragadtam mondjuk én úgy hívom, hogy nyomi WC-be, mondjuk valamelyik szállodába, amikor beszöktem, és beragadtam, mert nem tudtam megnyomni kilincset, és akkor megint kellett a telefonos segítség, felhívtam barátnőmet, légy, hív fel a recepciót, hogy jöjjenek értem, mert beragadtam, de ezek mind jó. Szóval ezekkel én annyira jókat tudok mulatni. Hát ez a szerencsé, hogy így fogod fel. Kaptam tőled egy ajándékot, te döntesz. Igen. Ez egy bögre, amire te saját kezeddel festettél egy smiley-t, meg egy negatív smiley-t, és te döntesz, hogy mosolyogsz vagy szomorú vagy. Igen, mert hogy ez a lényeg, hogy mindig is te döntöd el, hogy állsz a dolgokhoz. Mindig a hozzáállásom a lényeg, hogy most azon elkezdek zokogni, hogy beszorultam abba a WC-be, vagy elkezdek poént csinálni belőle, és úgy állok hozzá, hogy jó sztori lesz, majd elmesélem valahol, és akkor elmesélem valahol. Milyen bögrét lehet valahol vásárolni? Ezt a vásárlás szót, ezt inkább én úgy mondanám, hogy ezeket én nem értékesítem, hanem ezeket én csinálom, és ezzel lehet kvázi, vagy ezzel támogatnak engem páran, akik annyira, mennyik ők gondolják. Tehát, hogyha én azt mondom, hogy veszek tőled 50 darab ilyen bögrét, akkor annyit adok érte, amennyit gondolod? Amennyit szeretnél. Hány ilyen bögréd van? Amennyit szeretnél. Holnapra hány ilyen bögrét tudsz nekem Amennyit hozni? szeretnél. 50-et tudsz hozni? Szeretnéd, akkor 50-et hozok. Én veszek tőled 50 bögrét, akkor nem árusítod, de majd én szerintem meg fogja neked érni, hogy készítsél nekem 50 bögrét. Én készítek. Sőt, Akkor már nem megyek bulizni, nem bögréket fogok otthon festeni. akkor csináljuk azt, hogy a Facebookon van egy oldalunk www.facebook.com/frisbeehajdúpéterrel, és azon az oldalon ki fogjuk írni, hogy ilyen bögréhez hozzá lehet jutni. Szándékosan nem mondom azt, hogy vásárolni, hogy valaki jó, azt mondja, hogy reklám. És akkor kezdjünk el neked gyűjteni a kínai őssejterápiára, Köszönöm jó? szépen. Na, kíváncsi vagyok. De azért, várjál, Fanni, azért egy minimum árat határozzunk meg, tehát nagy valaki azt mondja, hogy egy ilyen bögrét, aminek egyébként az ára többe kerül, mint 100 forintért akarja De ha megvenni. neki ennyit ér, akkor én ennyire szívesen oda fogom adni. Nem szeretnék minimumot. Nem szeretné minimum. Tehát, hogyha valaki azt mondja, hogy neki csak 50 forintja van egy ilyen bögrére, Akkor én ezt nagyon szívesen oda fogom neki adni. Hát csodállak. Őszintén mondom, hogy példaértékű, ahogy élsz, és példaértékű, hogy hozzáállsz. Annál is inkább hiszen, hogy te fogalmaztál, minden nap ajándék, és én azt kívánom neked, hogy még nagyon-nagyon sok napod legyen, és nagyon remélem, hogy össze fog jönni az 5 millió forint a kínai őssejtkezelésre. Köszönöm szépen. A reklám után a Frisbee-ben